Din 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 tididi. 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 Ez. Ő Ricsi Bohóc plüssbaba. Mindösszesen 200 darab készült belőle. Superboom. Superboom, ő a Bum Bum együttesnek a kabala figurája. Így néz ki. Jó, mi? Igen. Tud ülni, állni vagy ülni. Tessék sietni, mert itt a karácsony, és a 200 darab plüssbaba nagyon gyorsan el fog fogyni, hogyha nem tetszik sietni. Tud gitározni. Néha légy bolond, egy kicsikét elrepül úgy a szürke gomb, derül az ég. Az egész országban összesen 200 darab Ricsi Bohóc plüssbaba van. Plusz egy. Plusz egy ő. Azért, mert ő a mintadarab. Jó? Olyan mintadarab. Meg is tudod vásárolni Ricsi Bohóc plüssbabát. Nagyon cuki. Figyelj, mutatom. Van abban valami báj, hogyha kacag a máj, szárnya raked, mint a kacsamadár. Superboom, ő különleges képességekkel rendelkezik, kérlek szépen, aki ránéz, az abban a pillanatban, ahogy meglátja, felvidul. Din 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 din. Amúgy ez csak hülyéskedés. Tud dobolni, mert a Superboom az azt is tud. Közöttünk egyetlen egy aprócska picike kis különbség van. Várjál, elférünk? Nem. Szóval egy kicsike kis különbség van csak közöttünk. Neki nincs fogszabályzója. Nem. Van, csak csukva van a szája és nem látszik. Ha bajban mégse legyen soha, kedélyed lőporos, ne is figyelj oda, mit mond egy főokos, szerintem az borod, így téged mindezért, paprika jancsinak mond. Dum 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 tididi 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 tididi. Összesen 200 ember, akinek ilyenje lehet otthon. Egy jó darabig nem fogunk megint Ricsi Bohóc plüssbabát gyártani, mert nincs rá lehetőség. De most 200 darabot legyártottunk. A Galaxy játékáruházakban lehet kapni Ricsi Bohóc plüssbabát. Dum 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 dum. Superboom ezt a képességét akkor szerezte, amikor egy alkalommal fejbúbon találta a Dr. Bubu harmadik kissé nyújtott kiállásának beütése, ami így szól, hogy tarararararartam, ta-ta, ez volt az. Superboom! Vroom! Sőt, Superboom! Vroom! Sőt, Superboom! Vroom! Jó kalapja van, mi? 200 darab Superboom van az egész országban, 200 darab Ricsi Bohóc baba van az egész országban. Összesen. Plusz egy. A mintadarab. Ahogy azt már mondtam. Megkeresed a Galaxy játékáruházakat, az országban nagyon sok van, föl se tudom sorolni, galaxyjátékáruház.hu, ott is meg tudod rendelni, galaxyjátékáruház.hu, Galaxy, ugye XY van a végén, galaxyjátékáruház.hu, ott meg lehet rendelni, de be is lehet menni a játékáruházba. Megkeresem nektek, hogy hol vannak Galaxy játékáruházak. Várjál! Nem menjél sehova, most keresem.
Szóval beírom ide, hogy galaxijátékáruház.hu. Győr, Miskolc, Békéscsaba, Érd és Budapesten pedig 6 helyen van Galaxy játékáruház. Mindegyik áruházban lehet kapni Super Boom figurát, és mindegyik áruházban lehet kapni Ricsi Bohóc figurát is. De úgy is meg lehet csinálni, hogy az interneten megrendeled. Viszont az interneten, hogyha megrendeled, akkor szerintem most már válaszd a személyes átvétel lehetőséget, hogy biztos, hogy karácsonyig odaérjen Super Boom és Ricsi Bohóc is. Őrültek, komolyan mondom. Van én náluk hajcihő, kitűnő hangulat, olyan, mint a napnyugat, velem oda, Ricsoly, papa, mama, gyerekek, csupa szív, szeretet, ecsenyefa, keserek, tréfa csupán, a baj. 2 dolog van megőrülve. A Super Boom van megőrülve, meg a Ricsi Bohóc. Ne is figyelj oda, mit mond egy főokos, szerintem az borod, ki a napmond? Ki téged leír, ki téged bohócnak mond? De csak 200 van. Mondtam már, hogy csak 200 van. Szavasz!